Béla Tarr and Laszlo maybe doing some interpreting. Let's talk about Damnation first, because in some ways, on the surface, it's almost a genre film. It's a film noir, a story about jealousy and a criminal intrigue, and yet it's not just a story. It's about the place and it's about people's faces. We started in the middle. Okay, I would like to speak Hungarian, because this is my mother language. It's very difficult to explain. Szóval nagyon nehéz arról a dologról beszélni, hogy valójában mit is gondolunk filmnek. It's very difficult to talk about what we really think to be a film. Az a kérdés, hogy tulajdonképpen mire is való a film? The question really is, what is film for? The question really is, what is film for? Végül is nagyon hosszú idő óta mi arra a meggyőződésre jutottunk, hogy a film annak nem az a dolga, hogy egy történetet elmesélje. It's been since a long time ago that we came to a conclusion that the film is not about telling a story. Nem, valami nagyon más dolog lenne a funkciója. Its function is really something very different, something else. Talán, hogy valahogyan megpróbáljunk közelebb jutni az emberekhez. So that we can get closer to people. Valahogy megpróbáljuk megérteni a hétköznapi életet. Somehow we can understand everyday life. És hogy valahogy megpróbáljuk megérteni az emberi természetet, hogy mitől vagyunk ilyenek. And that somehow we can understand human nature, why we are like we are. Hogyan követjük el a bűneinket? How we commit our sins. Hogyan áruljuk el egymást? How we betray one another. És hogy milyen érdekek is vezetnek minket. And what interests lead us. És valahol emiatt találtunk rá egy ilyen nagyon egyszerű és primitív kvázi bűnügyi történetre. And that's how we found this rather simple, even primitive criminal story. Egy kifejezetten banális történetre. Which is really a banal story. Mert ettől lehet a legtávolabb kerülni. Because this is the thing that we can get furthest away from. És ettől lehet eljutni talán odáig, hogy egy ilyen körtáncot megcsináljunk. And it's from such a story that we can get into a circular dance. Tehát, hogy végül is egy eltávolodás volt a történettől, mert azt gondoltuk, hogy a falnak, az esőnek, a kutyáknak van történetük. It was getting away, distancing ourselves from the story, because we thought that the wall, the rain, the dogs have their own stories. És hogy ezek a történetek talán még fontosabbak, mint azok az úgynevezett emberi történetek, amiket megélünk. And that these stories are more important than these so-called human stories that we write. This film presents us with a very strange geographical location with the cable cars, and you made it obviously in real places, but at the same time it's an imaginary place. You created a whole world because you actually built sets. You built houses that didn't exist. Igen, szóval mi azt gondoljuk, hogy egy filmnek általában a főszereplőkön kívül vannak más főszereplői is. Well, we believe that apart from the main protagonists of a film, there are other protagonists. A táj, the scenery, az idő, the weather, az idő, a time, time, és valahol a helyszíneknek is arcuk van, és nagyon fontos szereplői a történetnek. And locations have their own faces, and they are important. They play an important role in the story. Ezért van az, hogy ezt a filmet 7 különböző helyen vettük föl. That is why we shot this film at 7 separate locations.
És hogy ez a hely, ez valójában nem létezik, ez a város. And that this city really doesn't exist. De nem lehet megtalálni. It can't be found on the map. Néha építünk is, hogyha úgy kell egy képhez, igen. And sometimes, yes, indeed, we build a location or build the background if it's necessary for a cinematic picture. I can see what you mean when you say that time is a protagonist in your films, because I think I've been more aware of time in your films than in any other. You do these incredible long takes. You really ask the audience to be quite patient with you. How did you discover this use of time? Because your early films feel completely different. Nem hiszem, hogy a korábbi filmek különbözőek voltak, legfeljebb nem voltak még ennyire bátrak. Well, I don't really think my earlier films were different. Perhaps they weren't as brave as this one. A kezdetektől fogva végül is, ahogyan mi az időt kezeltük, az valószínűleg különbözött más filmektől. From the very beginning, the way we handled time was probably different from other films. Már csak abban is különböztünk, hogy mi soha nem úgy vágtunk, hogy azt mondtuk, hogy információvágás. A filmek általában ilyenek. First of all, because we cut and edited the film differently. Most films are edited in the ways, piece of information, edit, piece of information, edit. We didn't do it that way. Mi leginkább a belső pszichológiai folyamatokra figyelünk. We are paying most attention to the internal psychological processes. És a színészek és a szereplők személyes jelenlétére koncentrálunk. And we concentrate on the personal existence and personal being, the presence of the actors and actresses. Ettől nagyon fontos a metakommunikáció. That's why metacommunication is that important. Sokkal fontosabb, mint a verbális kommunikáció. Indeed, it's more important than verbal communication. És ettől innen már csak egy kis lépés az, hogy mindezt időbe és térbe helyezzük. And from here, it's only a short step to put it in time and space. És ez ennyi. Well, that's it. Mm-hmm. But when you start a film, do you know what it's going to turn into? Did you know, for example, when you started making Satan Tango, that it would be 7.25 hours? A Sátántangót eredetileg csak 6 órásra terveztük. Well, I originally planned Satan Tango for 6 hours. Kicsit túlléptük. Well, we went a bit further than that. De hát 100 forgatási napra terveztük, aztán 110 lett belőle. We planned 100 days for shooting, and there was 110. Szóval kicsit menet közben változott a hossza, de végül is érdekes módon a film maga nem változott. So its length has changed during the making of the film, but the film itself hasn't. Egyszerűen menet közben bizonyos dolgokat hosszabbra vettünk. While shooting the film, we decided to take some parts for longer bits than we thought initially. When you make a film like that, I guess you're asking the viewer to enter a contract. You're saying, okay, give me 7 hours and I'll give you something completely different that you haven't seen before. Are you making a special demand of the viewer? Külön, tehát a nézővel egyfajta szerződést köt, hogy adjon nekem 7 órát, és én adok valami különlegeset. Több különleges elvárásai vannak a nézőkkel szemben. Nem, nincsenek elvárásaim a nézőkkel szemben. No, I don't have special demands from the audience. Én azt gondolom, hogy én a nézőket társaknak tekintem. I believe that I regard the audience as partners. Egy kicsit felnőttebbnek, mint én vagyok. Perhaps a bit more grown up than I am myself. És azt gondolom, hogyha nyíltan és őszintén és tisztességesen csinálunk filmet, akkor és mindenki a szemével és a szívével figyel a filmre. And I believe that if we make films with more openness, fairness, and honestness, and people watch films with their hearts and minds, és tényleg csak a szemüknek hisznek, and they only believe their eyes, akkor egy nagyon
akkor megérthetik azt, amit csinálunk, és az nagyon egyszerű. And then they can understand what we do, and it's quite a simple thing indeed. És akkor nem lesz különleges, And then it won't be any special, és csak az életük részévé válik. and it will be part of their lives. És végül is csak ezt szeretnénk. And after all, that's all we want. Meg egy kicsit azt szeretnénk, hogy aki bejön a moziba, az egy kicsit másként menjen ki, mint ahogyan bejött. And perhaps that people who come into the movies, they leave a bit differently, as a different person as when they came in. Ha nem is különböző személyiségként, de egy kicsit talán többel a szívén. If not as an entirely different person, but with something more in their hearts. És ha ennyit elérünk, akkor mi már elégedettek. And if we get that result, we're happy and satisfied. Ha egy kicsit több közük támad azokhoz az emberekhez, akiket a filmen látnak. If you get closer to the people who you saw on the screen, hogyha megérinti őket a nyomorúságnak a szépsége, if you get touched by the beauty of destitute, akkor valamit elért. then we've reached something, we've achieved something. Right. But your films aren't always about beauty. I mean, very often they're about very ugly landscapes, an ugly world, ugly people. This is my nation. Yeah. How do you choose the people you work with? Because so much seems to be, your actors, so much seems to be to do with their faces, their physical presence, rather than the way they perform conventionally. Arra mindig nagyon figyelünk, hogy azok, akiket meghívunk, hogy dolgozzanak velünk, azok a barátaink legyenek. We always make sure that those people who invite to work with us, that they are actually our friends. Arra, hogy ne színészek legyenek, hanem személyiségek legyenek. We always try to make sure that they are not actors, but personalities. És hogy a teljes személyiségüket adják át a filmnek. And they give their entire personality to the film. És hogy legyenek jelen. And that they should be present. És hát ez egy bizalmi kérdés. And this is a matter of confidence. Mert hogy ők átadnak valamit, és bíznak bennünk, hogy mi nem áruljuk el őket, nem csapjuk be őket. That they give us something and they trust us, that we won't betray them in the end. We won't break our promises. És ez így van a Hanna Sigulától egészen addig az emberig, aki itt a tömegben táncol. And it's this is the way it is from Hanna Sigula, from the man who we saw dancing in the crowds. Szóval mi mindenkit, akár professzionális színész, akár gyári munkás, akár független művész, mindenki, aki velünk dolgozik, az végül is mint személyiség van jelen, és nem mint színész. So all the people who work with us are present as personalities, let them be professional actors, labourers in a factory, or independent actors. They're there with their personalities. When you say this is my nation, it's apparent in the early films that you're talking about the Hungary of the early 80s, that these are sort of everyday scenes, a very realist world. In your later films, you seem to be talking about a world which is perhaps purely your own. Is it still the same world? Do these films still relate to any sort of everyday reality? Hát azt gondolom, hogy végső soron az ember egész életében ugyanazt a filmet csinálja. I believe that one is making the same film all through one's life. Ezek ugyanazok annak a filmnek a különböző formái, vagy különböző stációi. These are the various forms or various stages of the very same film. Nem arról van szó, hogy nem gondolkodunk mindig egy picit tovább, mert mindig mindegyik más. It's not that we don't think or look further, because all these films are after all different.
mindegyikben megpróbálunk egy következő lépést tenni valami tisztább stílus felé. Every time we try to get closer and further to a somewhat clearer style. Egy még egyszerűbbet. To create something simpler, even more simple. És még tisztábban megragadni, vagy megpróbálni elmondani, hogy mi is van ma Magyarországon, mert elsősorban magyarok vagyunk. And to try to give an even clearer picture of what is there in Hungary today, because after all we are Hungarians. És hát nagyon reméljük, hogy ez érthető és kódolható a világnak minden táján. And we very much hope that this can be deciphered and understood in every part of the world as well. How do people interpret your recent films? Because in something like Satan Tango, which is about a community falling apart, or Werckmeister Harmonies, which is about a town sort of invaded by anarchy, there is a sense of, an order falling apart. Can these films be taken as any kind of political allegory? Hát azt nagyon szeretném kijelenteni, hogy egyetlen filmben sincs allegória. Well, first of all, I'd like to make it clear that there are no allegories in any of my films. Nincsenek szimbólumok, és mindenfajta ilyen metafizikus dolog távol áll a filmtől, magától, mint műfajtól. And there are no symbols, and any kind of such metaphysical things are far from the genre of film. Egyáltalán a film maga, mint műfaj, anyagában mindig konkrét. A film as a genre in itself is always something definite. Mert hogy ez a szerkezet, amit objektívnek hívunk, amivel fölvesszük a jeleneteket, az csak valódi dolgot tud rögzíteni. Because that's a piece of instrument which we call the lens can only record real things which are there. Tehát ezért nincsenek allegóriák. That's why there are no allegories. Nagyon egyszerű, konkrét, világos jelenetek vannak. These are very simple and definite scenes in the films. És megpróbálunk egy kicsit elgondolkodni, igen, az élet minőségéről. And we try to think a little about the quality of life. Mert hogy mindenkinek ugye egyetlen egy élete van. Because everybody has just one single life. És az nagyon nem mindegy, hogy az hogyan éli le. And it's not at all, it does matter how they live that single life. Az fontos, hogy milyen az életének a minősége. It is important what the quality of their lives is. És én nem tartok semmit se szentnek. I don't regard anything with sanctity. Egyedül az életet. Apart from life itself. És ezért nagyon nem mindegy, hogy miről beszélünk egy filmben. And that's why it does matter what we talk about in a film. A politikáról azt gondolom, hogy ez egy piszkos üzlet. As far as politics is concerned, I think it's a dirty business. És az nem tárgya egy normális művészetnek. And it's not the object of any normal piece of art. Tehát nem csináltunk soha politikai filmet. So we've never made political films. Kicsit többre vágyunk. We'd like to do more than that. I have read some very abstract. I've read some abstract interpretations of your films, but in fact, all your films are very concrete. They're full of mud. They're full of dirt. They're full of people getting drunk and falling over. They're very much about, the ugly real world. Yes. I mean, why do you choose to make films in muddy fields in pouring rain and people falling over and having these long drunken this is the dance same sequences? question. Why we make a movie about some ugly people? This is our nation. This is our world. That's what I see. The whole thing about interpreting your films, when I read the novel, The Melancholy of Resistance by Laszlo Krasznahorkai, that Werckmeister Harmonies is based on, I thought
It could be interpreted as a kind of metaphysical statement, or it could be interpreted as a very direct political allegory. But your film is actually, it seems, much more abstract. It's simpler in a way, and it's in a different world. It's not so easy to pin down. Hát először is hatalmas különbség van az irodalom és a film között. Well, first of all, there's a huge difference between literature and film. Két különböző nyelv. It uses two different languages. Egy írónak sokkal több lehetősége van, mondatok százait tudja leírni valamiről, és másként tud érzelmeket kiváltani, mint a film. A writer has much wider opportunities in terms of writing hundreds of sentences, and they can evoke feelings in a much more varied way. A film az egy primitív nyelv. Film in itself is quite a primitive language. Egyszerűen a konkrétsága teszi egyszerűbbé. It's made simpler by its definiteness, by its being so concrete. És ettől viszont nagyon izgalmas. And that's why it's so exciting. Szóval egy ilyen csökött nyelven csinálni valamit, az mindig kihívás. It's always a challenge to do something with this kind of limited language. A Krasznahorkai az író, az mindig azt is mondja, hogy hogyan tudunk milyen szegényes eszközökkel egyáltalán kezdeni valamit is. The writer Krasznahorkai always says, how can you do anything with such a limited options and such a limited tools? Ő aztán végképp föl van háborodva, hogy ilyen olcsó vásári dolgokkal foglalkozunk. He's exacerbated by the fact that we, as he sees it, we deal with such cheap things. Tényleg, szóval a film az egy vásári mutatvány. Film is a cheap show in the town market. És hát az egy nagy dolog, hogyha ebből ki tudunk valamit csiszolni, valami értelmeset. And it's a great thing we can develop that into something valuable. Valami olyat, amit esetleg meg lehet nézni 10 év múlva, vagy 20 év múlva is. Something that will stand the time and can be watched in 10 or 20 years as well. So you've collaborated on 4, I think, films with Krasznahorkai, but you don't actually use conventional scripts. So how do you work together? Hát, amikor az ő történetéből csináljuk a filmet, akkor általában fogjuk a regényt, és valami borzalmas módon tönkretesszük. When we make films from his stories, we usually take the novel and we somehow, in terrible manner, ruin it. És akkor az egészből maradnak csak dialógusok. And often what remains is just dialogues. És szituációk. And situations. És akkor jön a mi munkánk, hogy megkeresni a helyszíneket, és az egész csontvázba ismét életet lehelni. And then it's our work to find the right locations and bring a new life to this whole skeleton. Mert hogy és akkor újra föl kell fedezni a valóságban mindazt, ami már egyszer megtörtént, amikor ő megírta róla a könyvet. And of course we have to rediscover everything in reality, what has already been discovered when he wrote the novel. És gyakorlatilag a miénké kell, hogy legyen a valóság, és mi az ő segítségével egy valóságról csinálunk filmet. And that reality must be ours, and we are making a film of this reality with his help. És innentől kezdve már tényleg egy másik nyelvet beszélünk. And from here on, we really talk a different language. És ebben az a jó, hogy ő mindig tud segíteni avval, hogy ő az eredeti gondolatot mindig számon tudja kérni rajtunk. And it's quite really good that he can always help us by questioning us whether what we did with the original thought. És
mindig csak emlékeztet minket arra, hogy ő mire gondolt annak idején. And he can always remind us what he thought of initially at the time. The other person that you've worked with really close